Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Folytatjuk 4G az ipari digitalizációban előadássorozatunkat az APS gyártási finomtervező megoldás bemutatójával, illetve demójával. Én Gén Péter vagyok, szakértékesítés és üzletfejlesztési igazgató. Helyezzük el az APS-t ebben a gyártásban. Egyrészt az első és legfontosabb rész az a vállalatirányítási rendszereknek a rétege, és a másik fontos rész az, hogy a gyártás, a gépek, szerszámok, operátorok, illetve a készleten és a cikkek hogyan alakulnak, hogyan néznek ki. A kettő között rengeteg minden lehet, de nagyon fontos az például, hogy vannak gépek, amiket az adataival dolgoznunk kell. Szeretnénk ezeket felhasználni a gyártástervezésben. Vannak üzemi terminálok, üzemi adatgyűjtésre van lehetőség. Nagyon sok esetben találkozunk olyannal, hogy például a gyártás folyamán az operátorok visszajelentik a legyártott mennyiségeket, akár minőségi jellemzőkkel is megspékelve, kiegészítve. Jön a minőségellenőrzés, aki validálja ezeket a selejtre jelentéseket, és van a raktározás, ami nagyon fontos, hogy mi van készleten, mi van mondjuk szűk kapacitásban, mondjuk, hogyha be kell terveznem a termelésben. És az egészet összefogja a gyártási finomtervező megoldásunk. Hogyan helyezhetjük el ezt a napi működésben a gyártási finomtervező megoldást? Abban egyetértünk, hogy vannak vevői rendeléseink, beszerzési rendeléseink, illetve gyártási rendeléseink. És raktárak és készletszintek, azok folyamatosan a gyártást végigkísérik. A legtöbb vállalatirányítási rendszer alkalmas arra, hogy egy napi durva tervet megvalósítson, és napi szinten finom hangolja ezt. Igen ám, de ez legtöbb esetben nem elegendő a számunkra. Miért nem elegendő? Azért, mert a vevői rendelések folyamatosan változnak, főleg ha valaki tier 1-es beszállító, akkor nagyon sokszor előfordul az, hogy a kedden leadott rendelésnek már pénteken kamionra kell kerülnie. Illetve azáltal, hogy a vevői rendelésem változik, módosul, ezért módosított beszerzési rendelések alkalmazására van szükség, ezáltal ez pedig változtatja a gyártási rendeléseimet. Na itt van jelentősége az APS megoldásunknak, ahol az erőforrások és a szűk kapacitások újratervezésének köszönhetően a végidők, határidők a lehető legpontosabban újra tervezhetőek, akár párhuzamosan több felhasználó által, több gyártástervező kollega által is. Így egy nagyon pontos erőforrás allokáció alakul ki, és nagyon pontos lesz az ütemezésem. Hogyan néz ki ez a tervezőeszköz, hogyan automatizálja a gyártástervezést? Fontos azt tudnunk, hogy ez mögött egy generikus algoritmus, majdhogy nem mesterséges intelligencia fut. Azért, hogyha minden információt betáplálunk, az ERP-ből érkeznek a bomok, a routingok, fel vannak táplálva, mondjuk van arra lehetőség, hogy HR információkat is bekössünk ebbe a rendszerbe, akkor egyértelműen látjuk, hogy milyen kapacitásokkal, erőforrásokkal dolgozunk a nap folyamán. Fontos az, hogy a különböző optimalizálási terveket párhuzamosan is meg tudom tenni, le tudom szimulálni, le tudom futtatni, úgy, hogy még nem adtam ki gyártásba. Fontos az, hogy a rendelések prioritása között akár kézzel tudok változtatni, kézzel újra tudom tervezni a gyártásaimat. Fontos az is, hogy könnyen értelmezhető, kvázi a sorokon kint dolgozó kollégák számára is értelmezhető eredményeket tudjak szolgáltatni. Ezért fontos arról beszélni, hogy milyen irányú kommunikáció és milyen irányú adatkommunikációk vannak az egyes lépések, egyes rendszerek között. Ugyebár az ERP az a fő irányvonal, a fő irányító rendszer. Az APS szervernek nagyon fontos információ az, hogy ami az ERP-ben legenerálódik, mint vevői rendelés, azokat átvegye, és utána abból gyártási rendelést generáljon. Fontos az is, hogy az egyes kliensek között kommunikáljunk oda-vissza, hogy az egyes gyártástervező kollégáknak a munkáját támogassuk és összehangoljuk. Itt nagyon fontos az, hogy ez a rendszer az eredményeket folyamatosan közvetíti, visszaírja mondjuk az ERP-be, és ezáltal minél pontosabb információink vannak a gyártásról, a vállalt határidőkről, vagyis a határidősértésről. Ez egy többdimenziós erőforrás tervező eszköz. Mit értünk ez alatt? Egyrészt a gépeket, kapacitásokat, tervezett, nem tervezett karbantartásokat is be tudjuk tervezni. Az operátorok műszaki és időmodelljeit is karban tartjuk. Fontos, hogy milyen képzettségi mátrix van. Nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy az ERP rendszer nem tudja ezt támogatni, mert nincs benne olyan HR modul, ami ezt tudná támogatni. Ezért az operátorok nagyon fontos, hogy a lehető legpontosabban, a legpontosabb képzettségi szinten legyenek szerepeltetve, ha az szükséges az adott gyártáshoz. Szerszámok,
kapacitás, szűk keresztmetszet, fel- és leszerelési idők, átállási idők számítása. És a negyedik gombóc az a korlátozásoknak a gombóca, kapacitások, felső korlátok. Egyáltalán föltehető az adott gyártósorra az adott gyártás. És hogyan néz ki egy durva terv előtti gyártásterv? Látszik, hogy eléggé széthúzott az MRP által megtervezett gyártásunk. Arra van lehetőség, hogy ezt optimalizáljuk a rendelkezésre álló információk, akár óránként is újra tervezzük, és optimalizás után pedig egy jól kihasznált, jól működő kapacitással kihasznált eszközpark fog működni. Kezdjük is a demo áttekintését, hogyan néz ki a felület. Látszik, így az ERP irányából megérkezett a durva terv. Ugyebár ezt a durva tervet meg tudjuk nézni mondjuk gépkihasználtság szempontjából, hogyan néz ki a tervezésünk, hozzá tudok mondjuk rendelni személyeket, hogy mennyire vannak leterhelve az egyes személyek az adott gyártáshoz. Látni tudom azokat a felületeket, hogy mely gépen hogyan tervezek, mik az előnyei. Itt látszik, hogy föl vannak véve a CNC gépek például. Ez a felület már eleve alkalmas arra, hogy elkezdjek kézzel tervezgetni és kézzel belenyúlni a kiadott tervembe. De mit látunk ezen a felületen? Egyrészt az egyes rendelésekről tudok látni információkat, ugyebár itt van egy gyártási rendelési tételem, itt van, hogy milyen vevői rendeléshez kapcsolódik, mi a gyártott cikkem, milyen darabszámban kell ezt legyártanom, és mennyi a gyártási időm, amit ezzel fog mondjuk a gyártáson foglalkozni. Fontos azt is megmutatnom, hogy hogyan néz ki, hogyha több terméket gyártok, több terméket szeretnék úgymond megnézni, vagy több gyártásra hatással van. Mi az átfutási időm? Látszik, hogy teljes átfutási időm durván 121 nap. A nettó egyébként, ami munkával töltünk 27 nap, de valamilyen technológia miatt várakoznom kell két technológia között, vagy gépátállás, vagy bármi miatt, vagy esetleg bejön egy kooperációs gyártás elem, amikor mondjuk felületkezelésre kiviszem a gyárterületéről az adott terméket. És látszik, hogy milyen munkák, milyen hatással vannak egymásra, hogyan vannak az összecsatolások, visszacsatolások. Fontos az is, hogy amikor ezeket átnézem, akkor vannak olyan, amikor be kell avatkoznom valami miatt, mondjuk az adott gép törik, vagy szakad, vagy valami miatt megáll, akkor azt az adott gyártási rendelést, amit arra az adott eszközre terveztem, akkor megpróbálom áthelyezni kézzel egy másik gépre, másik eszközre. Látszott is, hogy nem engedélyezte az eszköz ezt az áttervezést. Miért nem engedélyezte? Azért nem engedélyezte, mert valószínűleg ez az eszköz nem alternatívája ennek az eszköznek, vagy szerszámozottság miatt, vagy egyszerűen nincs tanúsítva az adott munkára. A különböző színeknek óriási jelentősége van. Kezdjük a zölddel, ugyebár ez az, ami be van tervezve gyártásba, ezzel fogok majd foglalkozni, későbbiek folyamán ez a mi következő gyártás. A narancssárga folyamatban lévő gyártásaimat mutatja, hány darabot gyártottam le, mennyi még a hátralévő mennyiség, és mondjuk, hogyha van mondjuk gyártásközi visszajelentés, akkor látom azt, hogy mennyi selejtem van, vagy mennyi selejt keletkezett. És hát a piros sajnos az pedig az, hogy késésben vagyok valami oknál fogva, vagy a gép leállt, vagy késett az anyag, vagy egyszerűen csak lassabban tudom ezt gyártani. Na és akkor mi ez a kis szürke kocka? Alapvetően ez pedig az átállási időt jelenti. Ugyebár két gyártási művelet között mondjuk újra kell szerszámoznom az eszközt, ezzel is tudunk számolni, ez a finom tervezésnek egy nagyon fontos része, hogy hogyan tudok ezt beilleszteni, hogyan tudom beilleszteni a napi gyártás tervezésembe. És hogyha elmegyünk a törzsadatok, és ha már ennyit beszéltem az elején róla, ugyebár itt nagyon fontos, hogy jönnek különböző törzsadatok a vállalatirányítási rendszerből. Egyrészt jön a BOM, jön a routing, látjuk azt, hogy mit, hogyan kell gyártanom, milyen beépülő alapanyagokkal. Látom, hogy milyen cikkeim vannak, látom, hogy mondjuk milyen művelettípusokkal dolgozom. Fel tudom venni a recepteket, a receptverziókat. Fontos az is, mutatom itt, recepttételeket, meg tudom nézni az egyes recepteknek a tételeit, mi szerepel rajta, milyen értékkel, hogyan épül fel. Ugyebár fontos azt is megnézni, hogyha erre van integrációs lehetőség, hogy például a vevői rendeléseimet is meg tudom nézni ebben a rendszerben, át tudom venni ezeket az információkat. De a legfontosabb egyébként, hogyha arról van szó, hogy mondjuk a személyi adatok például honnan jönnek. Nagyon sok esetben tapasztaljuk azt, hogy sajnos a HR rendszer az egy teljesen különálló rendszer,
teljesen különálló szakma, emiatt integrálódnunk kell Nexonhoz, Babérhoz, vagy bármilyen más HR rendszerhez. Fontos információ a gyártás tervezés szempontjából, ki van mondjuk a gyártó területen, mondjuk a beléptető rendszerből veszünk át információkat, ki az, aki dolgozik. Na és akkor nézzük, hogy hogyan tervezünk, hogyan épül ennek a tervezésnek a modellje föl, hogyan használják ezt a tervező kollégák. Vannak előre beégetett sablonjaink, amikor azt mondom, hogy legkorábbi kezdési időponthoz szeretném megnézni, hogy hogy fog kinézni mondjuk a gyártási tervem. Látszik, hogy már sokkal jobbak, folyamatosabb zöldeket látok, és ha megnézzünk egy gépkihasználtsági statisztikát, látszik, hogy azért ez egész szépen alakul. De mondjuk, hogyha visszaállítom, látszik a különbség, és egy picit lejjebb viszem ezt a felületet. Azt mondom, hogy nekem a vevőrendelések alapján, mert vannak prioritást élvező vevőim, az ő rendeléseiket szeretném előrevenni. És látszik, hogy ezek a gyártási rendelések szépen kizöldülnek, látszik, hogy a kapacitásom, a gépkihasználtságom 100%-osan fut. Ez nagyon jó. De akkor nyissunk egy optimalizációs algoritmust. Hogyan néz ki maga az optimalizáció? Van arra lehetőség, hogy előre beállított sablonokat használjak, vagy vegyek föl magamnak egy újat. Az újat akkor érdemes felvenni magamnak, amikor azt mondom, hogy valamely változót elkezdem itt a csúszkával állítani, tehát viszonylag egyszerűen tudom állítani, fölveszem magamnak, mint egy új demo séma, és innentől kezdve ezt a sémát fogom használni. Tehát bármely kollégának elérhetővé tudom tenni, hogy nekem a céges prioritásom ez a gyártástervezésben, és ezt a optimalizációs algoritmust fogom használni. És akkor menjünk át egy picit a grafikonokra, nézzük meg, hogy hogyan futtatunk egy gyártási tervezést. A futási idő nagyságrendileg egy ilyen 1,5 perc, különböző iterációkat fog lefuttatni a gép. Itt van az a generikus algoritmus, aminek szerepe van, amit már többször említettem, és látszik, hogy elkezd a lehető legoptimálisabb felé elindulni. A gyártástervezésem látszik az összesen grafikon, de ha csak azt mondom, hogy gyártási határidő sértése, akkor szépen meg tudom állítani bárhol, bármikor ezt az algoritmus futtatást, és ez kiadható, a gyártásba adható gyártástervet eredményez. És értelemszerűen itt látszik, hogy milyen javulást értünk el a különböző grafikonok, különböző mérőszámok alapján. De hogyha ezt átállítom azonnal ezt az algoritmust, innen folytatva a rendszer elkezd újra számolni, és látszik is, hogy már változnak a különböző grafikonok annak függvényében, hogy milyen változást eszközöltünk az algoritmusban. Milyen előnyei vannak egy ilyen gyártástervező megoldásnak? Egyrészt támogatja az automatizált tervezést. Miről van itt szó? Ugyebár a demo során láthattuk azt, hogy különböző sémákat tudok elmenteni, előre definiálni a prioritásomnak megfelelően, és ezáltal könnyen, gyorsan végrehajtható terveket fogok tudni megvalósítani. Könnyen tudok reagálni a különböző változásokra, legyen az vevői oldali változás, vagy beszerzés oldali változás, vagy akár a gyártásban történt változás, géptörés, szakadás. Egyértelműen gyorsan és hatékonyan tudok erre reagálni, amire a tervező szoftverben azonnal le is tudom modellezni. Az optimalizáló algoritmus egy nagyon fontos pillér ennek a történetnek, majdhogy nem mesterséges intelligencia alapú optimalizáló eszközről, algoritmusról van szó, ami egyénileg teljes mértékben paraméterezhető. És a legfontosabb, hogy olyan felhasználói felületeket alkalmazunk, ami alapján a különböző gyártástervező kollégák különböző módon össze tudják hangolni az adott gyártás különböző részleteit, és egy tervben tudják láttatni azokat